Sziasztok! Ritkán fordul elő velem, hogy ég és föld különbségekről tudok videót forgatni, hiszen a hifi alapvetően a csökkenő megtérülésről szól, azaz minél feljebb megyünk az ár tekintetében, annál kisebb változást fogunk érzékelni az előző lépcsőfokhoz képest. Az Emotiva Settemhez hasonlítva a mai videóban bemutatásra kerülő Kinki Studio EX-M1 Plus integrált erősítő talán 2 lépcsőfok távolságra van, ellenben a hangminőségbeli ugrás, amit a két cucc között tapasztaltam, az kozmikus szintű. Tudom, ezek nagy szavak, de ígérem, a videóból ki fog derülni, hogy ez nem feltétlenül alaptalan vagy clickbait kijelentés. Ezt az erősítőt a Musix Audio bocsájtotta a rendelkezésemre, és viszonylag hosszasan tudtam tesztelni, amelynek konklúziójaként még egy meglepő fordulat is történt velem. Nem is szaporítom tovább a szót, csapjunk bele a közepébe. A Kinki Studio nevű céget 2007-ben alapították, tehát egy viszonylag fiatal cég termékét vesszük ma górcső alá. A cég alapítója Ivan Liu egy katonai termékeket gyártó negyedben született és nőtt fel a kínai Kantonban. Mr. Liu a Kinki Studio megalapításával nagyon magas terméktechnológiai követelményeket állított fel. A saját terveit a világszínvonalú audiotermékek tanulmányozása során alakította ki. Magyarul megnézte, hogy mitől szól jól egy erősítő, és ennek megfelelően határozta meg a saját tervezői filozófiáját. Ez alapvetően a minimalizmusról szól, azaz a modern kinézetű készülékek belsejében klasszikus tervezésű és a lehető legkevesebb alkatrészt igénylő megoldások találhatóak, hiszen minél kevesebb felesleges dolog van a jel útjába, ahhoz annál kevesebb zaj és torzítás adódik hozzá. A cég névválasztása az angol nyelvterületet figyelembe véve nem túl szerencsés, mert a kinki szónak van némi szexuális felhangja, de természetesen az okok sokkal prózaiabbak. Mr. Liu a cég nevével a felesége előtt tiszteleg, akit történetesen így hívnak. Az EX-M1 Plus dizájnja mondhatni retrofuturista. Amikor bedobtam a Discord szerveremre az első képeket róla, az egyik nézőm rögtön felkiáltott, hogy tisztára úgy néz ki, mint egy régi Becker rádió. És valóban kísértetiesen hasonlít a fizimiskája egy régi Becker Európa autorádióra. A felületkezelés nagyon igényes, a házfényezése hibátlan. Az erősítő egy irdatlan masszív darab, a tömege 25 kg. A csíkozott motívummal díszített előlapon mindössze 2 kezelőszervet és egy kijelzőt találhatunk. A bal oldali gombbal a bemenetek között válthatunk, a jobb oldalival pedig a hangerőt állíthatjuk. A gombok már nevetségesen masszívak és szinte már túlzóan nagy ellenállást tanúsítanak tekergetés közben, de lötyögésnek vagy bizonytalanságnak semmi nyoma. Az erősítő egy nagyméretű pontmátrixos kijelzőn keresztül kommunikál velünk, ami nagy távolságból is kiválóan olvasható. A fényereje a távirányítóról szabályozható, illetve az akár teljesen ki is kapcsolható. A bekapcsoló gombot a készülék alján közel az előlaphoz helyezték el. A készülékház fedlapját áttörő, aranyszínű bevonattal kezelt egyedi formatervezési hűtőbordák szerintem igen ízlésesen néznek ki, és nekem annak ellenére is tetszik ez a megoldás, hogy alapvetően nem vagyok nagy rajongója az aranyszínnek. Természetesen az illesztések itt is, és a ház többi részén is hibátlanok. Szót érdemel még a távirányító is, amely ugyancsak teljes egészében filmből készült, és amelynek a színei szépen rímelnek az erősítőre. A felületkezelés itt is hibátlan, és közel 200 g-ot nyom a cucca mérlegen. Ez az erősítő ezüst színben is kapható, és a távirányító színösszállítása természetesen ahhoz a változathoz is igazodik.
hátlapon 3 pár RCA és 1 pár XLR bemenetet találunk. Az XLR bemenet alapvetően kényelmi funkciót szolgál, mert ez nem egy teljesen szimmetrikus erősítő. Ezeken felül kapunk még egy házi-mozi bypass bemenetet is, amely segítségével gyakorlatilag végfogként használhatjuk az M1-est, a hangerőt egy külső preampról, DAC-ról vagy házi-mozi processzorról vezérelve, de ide köthetjük akár a tévénk változtatható jelszintű analóg hangkimenetét is, már ha van rajta ilyesmi. Nagyon fontos, hogy mivel az M1-es közvetlen csatolású fokozatokkal rendelkezik, ezért csak olyan csöves előerősítőt használhatunk hozzá, amely kimenete rendelkezik megfelelő kicsatolással és illesztő transformátorral. Ennek az az oka, hogy miközben az elektroncsövek előregszenek, a munkapontjuk elmászhat, amelynek a következményeként egyenfeszültség jelenhet meg az ilyen eszközök kimenetén, amely káros lehet az erősítőre kapcsolt hangsugárzókra. Természetesen az M1 megfelelő védelmi áramkörrel is rendelkezik az ilyen esetekre. A Kinki úgy állította be ezt a védelmet, hogy azonnal leválasztja a hangsugárzóinkat az erősítőről, amint az egyenfeszültség nagysága a végfog kimenetén eléri vagy meghaladja a 0,8 voltot. Visszatérve a hátlapi csatlakozókra van még egy RCA kimenetünk is, amely segítségével az M1-es előerősítőjét köthetjük rá külső végfokokra. Tehát az M1-essel felépített rendszerünk később akár a Kinki monoblokk végerősítőjével is bővíthető már, amennyiben nagyobb teljesítményre lenne szükségünk annál a több mint 200 wattnál csatornánként, amelyre ez az erősítő képes. De akár egy fejhallgató erősítőt vagy egy mélynyomót is köthetünk erre a kimenetre. A hangsugárzóinkat 2 pár masszív terminálra csatlakoztathatjuk, amely banánduókat és villás csatlakozókat is képes fogadni. A hálózati tápellátást egy a Furutek által gyártott szabvány IEC tápajzaton keresztül valósították meg. A tápcsatlakozó mellett találhatunk egy GND, azaz közös jeltestpont terminált, illetve egy Earth, azaz hálózati földelő terminált is. A GND terminál tehát akkor jöhet jól, ha a földhurok néven ismert jelenséget szeretnénk kiküszöbölni, és ebben segít az a kapcsoló is, amellyel le tudjuk választani az erősítőt a hálózati védőföldelésről. Ilyen esetben a GND terminál segítségével az egyéb eszközeinket közös földpotenciálra hozhatjuk az erősítővel, elkerülve a hangsugárzóinkon megszólaló búgó hangot, amelyért ez a bizonyos földhurok a felelős. A DC szűrő kapcsoló pedig akkor lehet nagyon hasznos, ha a hálózati tápfeszültségünk egyenfeszültségű komponenst is tartalmaz, és emiatt az erősítőbe épített transformátorok búgó hangot adnak ki magukból. A DC filter kapcsoló segítségével ezt az egyenfeszültségű komponenst hatékonyan kiszűrhetjük a tápfeszültségünkből. Az erősítő 3 üzemmódban használható, a bekapcsológomb nyomogatásával vagy a távirányítón található módgomb segítségével. Az Out 1 mód kiválasztása esetén az M1-es hagyományos integrált erősítőként működik. Az Out 2 mód használatával a végerősítő modulokat lekapcsoljuk, és az M1-es kizárólag előerősítőként funkcionál. Végül az Out 1+2 mód kiválasztásával az erősítő ismét integrált erősítőként működik, de a preamp kimenetek is aktívak maradnak. Láthatjuk, hogy Mr. Liu és tervező csapata elég sok mindent figyelembe vett az erősítő tervezése során, és nem fukarkodik a funkciókkal. Ezek a technikai finomságok természetesen felértékelik ezt az erősítőt, de ebben az árszegmensben egy viszonylag fiatal versenyzőként illik is kényeztetni a leendő usereket. Minden esetre az erősítő büszkén hirdeti magán, hogy Kínában készült, és én azt gondolom, hogy már csak az eddig látottak alapján is van alapja ennek a büszkeségnek. De akkor kukkantsunk is bele az erősítő belsejébe, hiszen nem csak szépnek és funkciógazdagnak kell lennie egy ilyen integráltnak, hanem bizony hoznia kell az elvárható minőséget a belbecs tekintetében is. Gondolom azt szinte már mondanom sem kell, hogy az alkatrészek minőségét tekintve egy fikarcnyi kompromisszumot sem kötöttek, ami teljes mértékben összecseng azzal a filozófiával, amit a cég kommunikál magáról. A végfokok tápellátásáért egy 400 volt-amperes transformátor felel, amelyeket fémkapszulákba rejtettek az elektromágneses izoláció érdekében. Mindenfelé ELNA, Nichicon és Vima kondenzátorokat találhatunk a panelokon. Az erősítő funkcionális elektronikáját, valamint az előerősítő fokozatot és a bemenetválasztó elektronikát 2 Talema transformátor táplálja meg. A hangerő szabályozása elektronikusan történik egy Musis 72320-as hangerőszabályzó IC-n keresztül, amelynek a fő tulajdonsága, hogy egy elektronikusan vezérelt ellenálláslétrás feszültségosztóval rendelkezik.
Ennél már talán csak egy jobb megoldás létezik a világon a precíz hangerőszabályozásra, mégpedig egy diszkrét, ellenállás létrás egyedi hangerőszabályozó. Minden esetre ennek az IC-nek is bámulatosan alacsony a kimeneti zaja és a torzítása, tehát kiváló választás. Integrált áramköröket a jel útjában egyedül csak az előerősítőben találhatunk, és ettől eltekintve teljesen diszkrét alkatrészekből épül fel ez az erősítő. Ahogy láthatjátok, az ebben a szekcióban használt műveleti erősítőket aranyozott fogalatokba helyezték, amelyek szinte tálcán kínálják az úgynevezett op-amp rolling lehetőségét. Ugye itt arról van szó, hogy egy hifi cucc hangját azzal tuningoljuk, hogy más típusú műveleti erősítőket használunk a gyáriak helyett. Sajnos a gyári műveleti erősítőkről a feliratokat lecsiszolták, pedig jó lenne megismerni a felhasznált alkatrészek kulcsparamétereit, annak érdekében, hogy valamilyen irányban el tudjunk indulni. Én például nagyon kíváncsi lennék, hogy mire képesek a Burson Audio diszkrét alkatrészekből épített műveleti erősítői ebben az erősítőben, vagy akár a Muses műveleti erősítői, ha már a hangerőszabályzót is ez a cég szállította ez az erősítőhöz. Minden esetre ezen a ponton úgy lehet belenyúlni ebbe az eszközbe, hogy az bármikor forrasztás nélkül is visszaállítható a gyári állapotába. Természetesen aki erre vetemedik, az bukhatja a garanciát, ha valami félre sikerül, ami egy ilyen viszonylag drága erősítőnél komoly anyagi kockázat, szóval tényleg csak az nyúljon bele, aki valóban tudja, hogy mit csinál. A bemenetek kapcsolását Fujitsu és Omron márkájú relékkel oldották meg, valamint a hangszóróvédelem reléjét is az Omron gyártotta. És akkor nézzük meg a moduláris végfokokat. Mindegyik végfok saját transformátorral és tápegységgel rendelkezik, amely mindegyikében 13.200 mikrofarádnyi pufferkapacitást található, tehát összesen 26.400 mikrofarád. A végerősítést minden modulban két pár Exicon gyártmányú MOSFET végzi. Az erősítő elképesztően jó minőségben van megépítve, a forrasztások hibátlanok, nincs benne egy kompromisszumos minőségű alkatrész sem, a design nagyon jól átgondolt, és ilyen szempontból nyugodtan oda lehet tenni akár magasabb árkategóriájú termékek mellé is. Egyébként az erősítő kiváló hatásfokának az egyik bizonyítéka az a tény is, hogy bekapcsolva, de nyugalmi állapotban körülbelül 20 wattot vesz fel a falból, valamint 2 óra közepes hangerőn való hallgatás után is olyan 30 fok körüli hőmérsékletet mértem a hűtőbordáján. Fontos még kiemelni, hogy ez nem egy sorozatgyártott termék, tehát minden egyes darabot megrendelés alapján gyártanak le, és csak úgy kerülhet ki egy erősítő a felhasználókhoz, ha azok megfelelően teljesítenek az egyedi teszteken és méréseken, és ez így történik minden egyes darabnál. És akkor kanyarodjunk rá, hogy hogyan szól ez az erősítő. A teszteléshez forrásként Roont használtam, amely a Gustard R26-os dakját, valamint a Denafrips Venus 2-es dakját hajtotta meg. A lehallgatáshoz a megszokott Fine Audio F502-es hangfalaimat használtam. A Gustard R26-os és a Venus korrelációjában meglepő következtetésre jutottam, többet magammal, ami majd a következő videóm témája lesz. Szóval az első reakcióm az egyszerű profanitással azt a Q kezdetű mondat volt, és erre azóta sem találtam rádióbarát kifejezést. Az erősítő olyan könnyedén, lendületesen és transzparens módon interpretált bármit, amivel megszólaltattam, hogy elképzelni se tudtam, hogy ez most hogyan lehetséges, mármint azt gondoltam, hogy van ilyen, csak arra nem számítottam, hogy ennyi pénzért létezik ilyen. Brutális kontroll alatt tart mindent a pincétől a padlásig. Elképesztően feszesek a mélyek, szuper részletesek a vokálok, illetve a hangszerek, és igényesen és finom részletekben menően tárja elénk a felső hangregisztereket is. De ami végleg letaglózó volt, az a háromdimenziós tér, amit elém rajzolt ez a szett. Tudjátok, van az a közhely, hogy eltűnnek a hangsugárzók, amit ugye arra szoktak használni a hifis zsargonban, amikor annyira tökéletesen fókuszált háromdimenziós élményt kapunk, hogy már nem érzékeljük külön a térnek azt a két pontját, ahol a hangsugárzóink állnak.
Ez az erősítő képes elképesztően pontosan megmutatni a lánc többi elemének a képességeit is. Például minden különösebb nehézség nélkül le tudtam vele képezni a V20 és az R26 közötti különbségeket, olyan módon, hogy azok akár egy kevésbé tapasztalt zenehallgató számára is könnyen érthető evidenciává válhatnak. Ez az erősítő nem tud mást, csak erősíteni, de azt úgy, ahogy gyanítom, nagyon kevés cucc képes a $3000 árkategóriában, de ennek a kijelentésemnek a validitása természetesen veletek együtt fogom majd kideríteni ezen a csatornán. Az M1 Plus-ban nincs beépített fonó előerősítő, nincs beépített DAC, vagy fejhallgató erősítő, és pláne nincs benne streamer, cserébe viszont benne van minden, amit egy klasszikus AB osztályú erősítőtől elvárhatunk, amennyiben a prioritási listánk csúcsán a hangminőség szerepel. Akik rendszeresen látogatják a csatornán Discord szerverét, azok tudják, hogy lassan 2 éve vadászok egy olyan erősítőre, amely referenciapontként szolgálhat a nála olcsóbb és drágább termékek számára is. Ez az erősítő mind dizájnban, mind a belső felépítés tekintetében és hangminőségben is annyira betalált nekem, hogy vettem egy nagyon-nagyon mély levegőt, és meg is vettem a videóban látható példányt. Szóval ez egy fizetett hirdetés, csak itt most éppen én fizettem. Amúgy egy Exposure 3510-es is versenyben volt, mielőtt erre a vasra lecsaptam, szóval a jövőben nagyon szívesen összevetném azt is ezzel a cuccal, már csak azért is, hogy kiderüljön, hogy jól döntöttem-e, amikor az M1-est választottam. Nagyon szépen köszönöm a Muzix Audio-nak, hogy tesztelhettem ezt az erősítőt, amelynek a részletes termék információit és az aktuális árát megtekinthetitek a videóm leírásában található link segítségével. Ennyi mára, ha van véleményetek ezzel a videóval kapcsolatban, akkor azt osszátok meg a videó alatt, vagy a csatornám Discord szerverén. Ha szeretnétek még sok hasonló tartalmat látni, akkor ne felejtsétek el lájkolni a videót, illetve iratkozzatok fel a csatornámra, amennyiben ezt még nem tettétek meg. A csatornát támogathatjátok Patreonon, Paypalon vagy Buy Me a Coffee-n keresztül. Ezeken felül közvetlenül a YouTube-on keresztül is küldhettek adományokat a videóm ablak alatti szuper köszönet gomb segítségével. A kapcsolódó linkeket mindig megtalálhatjátok a videóim leírásában. Köszönöm szépen a mai figyelmeteket, nem sokára újra jelentkezem.